Az én nevem Szentrei Gábor, az SBO Kft-től vagyok, annak a megbízásából dolgozok ezzel a géppel, szárzúzóval, amint látták a videóból. Úgy mondjuk, hogy egy benőtt területet kell megtisztítani, bokroktól, sástól, kökénytől, nádtól, hát látták a magasságát, hogy mekkora. Miért pont ennél a típusnál maradtam? Árérték arányban a gép nagyon jó. Tehát meg vagyunk vele elégedve. Amit még felhoznék előnyére neki, hogy ugye bármilyen körülmények közt lehet vele dolgozni hatékonyan. Tehát nagyon nagy hatékonysággal bír a gép. Értem én ez alatt, hogy az újnyi vastag faágaktól egészen a 8-10 cm átmérőjükig is képes hatékonyan és gyorsan összezúzni. Tehát tudom ajánlani ezt a múcsológépet mindazoknak a vállalkozásoknak, embereknek, akik erdészeti tevékenységgel foglalatoskodnak, gyérítésre, erdőtisztításra, ajnövényzetnek a kivágására.